Az emberiség, ha meglett egy idegenfajt, mitől fél? Hát, hogy kinyírják őket? Igen, minket. Hát, ja, igen, minket, az emberiséget. Igen. De várjál, Az igazságra mindig. De sose teszik fel a jót. Várjál. De mi egy megtűrt személyek vagyok itt, de lehetünk kísérleti alanyok, de ha te félsz azért, amit te most látsz, valóságban, mint a Mátrix. Igen. Felkezd és kábelek állnak a csontogot, de leszarom azt, hát érted? De ez most olyan, hogy a valóságot, de... Azóta ismerem még esetelmet azért. Ja. 2006 Nem jó? Basszus. Kinek lenne kedve egy ilyen piszkos cigánytelen pseudo-intellektuális szarságokat hallgatni? Hát a másik romád jobb volt. Melyik? Hát az a filozófikus csöves, akit elütött az autó. Az. Annak olyan volt az arca, mint egy ilyen álművészetre maszturbáló öreg buzi hemoroidos segítve. Bence, tudom, mennyire feljebb nincs erekciód a lányokra, de ne legyél már ennyire önkritikus. Biztos vitatkozott volna még a pénz miatt. Akkor holnap 8-kor találkozunk és keresünk valaki mást, oké? Oké. Cseh. Cseh. Már elmúlt 40 perc. Mondtam, hogy nem jönnek vissza. Menjünk el. Meg gecire megfáztam, és itt minden bűzlik a szart. Még várjunk 20 percet, és eldöntjük, hogy mit csinálunk, oké? Jó. Bazd meg. Nézd, mit írtak nekem a kommentbe. Hát, ez nem túl jó. Jó, te kis kövér okoska. Te nem tudnám, bazd meg. Figyelj, te tudod egyáltalán, mi ez az intelligencia? Na. Az az, hogy mennyire ismered az igényeid, és hogy mennyire tudod teljesíteni őket. És? Nem tudom, szopogathatod a fasz státusz illúziókért, meg hihetsz mások fasságainak, mert gyengének érzed magad, de tőlem ezt soha nem veheted el. Látom, már te is pályázol az új fogyatékos cigány szerepére a következő YouTube sorcomban. Honnan van ennyi idióta ezen a bolygón? És mire gondoltál, amikor ott vetted a Tesco-t és elkezdtél Insta-reelsekből élni? Ki a fasz vagyok én, hogy a Tesco-ba dolgozzak? Valami alacsony intelligenciájú degenerált, aki még gondolkodni se tud? Ebben az életben nem leszek rabszolga. Ellentétben veled. Tudod, őszintén egy olyan ember, aki még fizikailag sem képes felismerni a saját szükségleteit, és pénzért és státuszért csöveseket használ ki, nem túl intelligens ember. Mindenki úgy húzza ki magát, hogy tudja. Bazd meg! Akkor nyitok egy OnlyFans-t! Láttad már magad? Kiverné rád? Most komolyan egy látens buzi akar velem beszélgetni a női szexualitásról?